A hagyományokhoz hűen az 1848-49-es forradalom és szabadsághoz tiszteletére ünnepi megemlékezéseket tartottak városunkban is. A Jókai utcai Jubál Károly emléktáblán Állatóparti Gimnázium és Művészeti Szakgimnázium diákjai adtak műsort, majd Székesfehérvár önkormányzata nevében Mészáros Attila alpolgármester, a Fejér megyei közgyűlés nevében pedig Pálfi Károly alelnök koszorúzott. A Halesz Park 48-as emlékművénél a Székesfehérvári Szakképzési Centrum Széchenyi István műszaki technikum növendékeinek műsorát láthatták. Székesfehérvár önkormányzata nevében Deák Lajosné és DNS-né Flug Györgyi önkormányzati képviselő, a Fejér megyei közgyűlés nevében Bihácsi István alelnök emlékezett a hősökre. Az ünnepség sorozata Petőfi emléktáblánál folytatódott, ahol a Székesfehérvári Szakképzési Centrum Hunyadi Mátyás technikuma volt a házigazda. Székesfehérvár képviseletében Szabó Bakos Györgyné önkormányzati képviselő a megye részéről Pálfi Károly alelnök helyezte el a megemlékezés virágait. Az Ady Endre utcai Rónai Jácint emléktábla előtt a Székesfehérvári Vasvári Pál Általános Iskola, a Városi Levéltár és Kutatóintézet és a Város Szépítő és Védő Egyesület volt a házigazda. Székesfehérvár nevében Róth Péter alpolgármester, Fejér megye nevében pedig Bihácsi István alelnök koszorúzott. A Feketesas szállónál a tradícióknak megfelelően a Ciszterci gimnázium emlékműsora után a város nevében ismét Róth Péter alpolgármester, a megye részéről pedig Bihácsi István alelnök rótta le kegyeletét. A János Vitéz Park Petőfi szobránál a Vasvári Pál gimnázium fiataljai idézték meg a márciusi történéseket, és Lerner Zsolt alpolgármester és a Fejér megyei közgyűlés alelnöke Pálfi Károly alelnök hajtott fejet. A megemlékezések utolsó állomásai előtt a Városház téren egy flashmobbal köszöntötték a márciusi ifjakat, majd a Pelikán udvarnál a Székesfehérvári Teleki Blanka gimnázium és általános iskola műsorát követően a város alpolgármestere Lerner Zsolt és a megyei alelnök Bihácsi István alelnök emlékezett. A Kodolányi János Egyetem előtti emléktáblánál a Kodolányi János Gimnázium és Szakgimnázium növendékei emlékműsorát követően Székesfehérvár nevében Mészáros Attila alpolgármester, a megyei közgyűlés nevében pedig Pálfi Károly alelnök koszorúzott.